Üdvözlök mindenkit, én Pixel vagyok. Igen, egy kicsikét régen találkoztunk szerintem, kb. Egy éve amúgy. Egy kicsikét lehet, hogy máshogy is nézek ki, más környezet, mert közben egy költözésen is túl voltam. És igazából annyi a lényeg, hogy nem hagytam abba a videózást, csak most már átmentem streamre. Hát amúgy igen, streamre, csak Steamen streamelek. És igazából annyi a lényeg, hogy annyit szeretnék nektek mondani, hogy ha valakit esetleg érdekelne, mondjuk hétvégente egy kis Warzone vagy Minecraft, akkor igazából gyertek át Steam lent lesz a leírásba, és ja, egész rég beszéltem amúgy kamerának, és néha elgondolkozok azon, hogy lehet kéne, mert engem is megnyugtatna. Szóval, igen. Ez a videó csak annyiról szólt akkor most, hogy gyertek át Steamre, mert Steamet mondtam végig, geci. Kurva nem stream, és hát streamelni fogok Twitch-en, és nem streamen. Bocsánat, hogy végig rosszul mondtam, csak kurva rég beszéltem kamerának, mert hát igen, mint mondom, kb. Egy éve volt utoljára ilyen, hogy beszéltek valami kamerának. Az is közrejátszik, hogy eléggé fáradt vagyok most. Egész nap kompetenciát írtam, és mindegy is. Igazából annyi a lényeg, hogy remélem ti jól vagytok, és megy a suli, meg van munka, akinek megy. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, iratkozzatok fel Twitchre, vagy ott sokkal több tartalom lesz most már, és elkezdek tényleg beindulni ezekkel a Twitch tartalmakkal is, mert szeretnék egy kisebb Twitch nézőtábort szervezni ugye nyárra, és akkor mondjuk, nem tudom, eléggé antiszoc vagyok, és jól jönne, nem vagyok antiszoc, de jól jönne két mondjuk ilyen néző, akivel szorosabb kapcsolatot is létre tudnék hozni. Tehát köszönöm szépen, hogy megnézzétek ezt a videót. Ha tetszett, ne nyomjál lájkot, hanem gyere át Twitchre, és akkor ott, hát amikor tudok streamelek, még nincs annyira nagyon menetrendem, mert hát, na, nem is mondom, hogy miért. Annyi a lényeg, hogy mostantól el fog kezdeni többet a Twitch-en is foglalkozni, és akkor ezt remélem, hogy összegyűl most emiatt a kis szar miatt egy kis nézőtábor, és az nem is, de valamiféle, tehát pár embert azért oda tudok vonzani, és ők is már több embert, több